Mária nővér, mit keres az ajtóban, hisz kint zuhog? Nagyon hangos kopogtatást hallottam. Lejöttem megnézni, hogy mi folyik itt. Tán csak nem éjt 11-kor akar valaki templomba jönni. Valaki csúnya tréfát próbál űzni a Szent Egyházunkkal. Undorító. Közeleg a megváltás, az ott szultán éneke már egyre hangosabb, csatlósai már nálunk is ropják rá a táncot, a rák képéből jön el hozzánk, s mindenség tudása lesz ajándékod. Dicsőítsük mind az atotot, az egyetlen szultánt. Ezt az egészet felejtsd el mindörökre. Istenem, kérlek, adj erőt, mert ezt nem hiszem el. Michael atya már megint furcsán viselkedik. Ez a harmadik alkalom a héten, hogy így kifagad. Elegem van a sok kis lurkóból, aki azt hiszi, hogy ez vicces. Kiderítem, ki áll le mögött. Mit adhatok, hölgyem? Azzal a páncél sem egy pohár vizet kérnék. De az nem tabu? Még dolgoznom kell rajta. Csak gyakornok vagyok. Ha nem öngyilkosság történt, akkor mire gyanakszik? Lehet belekeveredett valamibe, amiről nem mesélt, és gyanítom, hogy aztán aki ide vezethetők vissza. Tud esetleg valamit az itteni szektákról? Ó, abból van itt elég. Nekem is meggyűlt velük a bajom. Tényleg? Mi történt? Milyen udvariatlan vagyok. Caroline Fern vagyok, Chicagóból jöttem, mint pszichológus gyakornok. Én Mária vagyok, egy itteni apáca. Örülök a találkozásnak. Szóval, bújtűznek a templomunkból, és én is azért vagyok itt, hogy kiderítsek egyet s mást róluk. Itt mindig is jelen voltak a furcsa szekták, de már egyre többen panaszkodnak rájuk. Vallásszabadság ide vagy oda, ez már megfékezhetetlen. Például múlt héten este is egyszer kinéztem az ablakomon, és valami csukjások egy embert vonszoltak maguk után. És a rendőrség mit mond? A rendőrség? Az itt nem ér semmit. Haszontalan korrupt társaság. Azért annyira nem rosszak, hanem kedvesek szoktak lenni. Segíthetek valamiben? Közeleg a vég. Ha nem csatlakoztok ti eretnekek, örök kárhozat vár rátok. Maga megölte! Bocsáss meg ezen bűnös léleknek, kit az ördög irányított. Maga megölte! Én csak kiűztem belőle az ördögöt. Mikor már így elfajul a helyzet, ez az egyetlen megoldás. Valami átvette az irányítást a testem fölött, és ezt az érzést csak Istennel magyarázhatjuk, hogy elveszi egy szerencsétlen életét. És maga most csak leírta a túlélési ösztönt. Én nem elvettem, hanem újat adtam neki a mennyországban. Egy olyat, ami örökké tart. De csak egy mániákus rohama volt. Egy kis nyugtató segített volna rajta, és lehet már normálisan kelt volna fel.
Mai címlapsztori. Southside utcáin a gyilkosságokat igazából szörnyek okozták. Vajon csak pletyka egy-két dilinyóstól? Vagy van, amit a tudomány sem tud megmagyarázni? Már ezerszer megmondtam, hogy ne itt áruld az újságokat. Zavarja a vendégeket a folyamatos kiabálásod. Hogy kerül ide? Hála Istennek csak kikérdeztek, mondtam, hogy önvédelem volt. Késsel támadt ránk is, mivel sok volt a szemtanú, el is engedtek. Nem ezt kérdeztem. Hallottam, mit ír az újság? Oda kéne mennünk nyomozni. Lehet szektások terjesztették el. Én kiderítem, kizaklatja a templomot, ön pedig talán nyomra bukkan a saját ügyében. Na, legalább most van kiinduló pontja. Megiszom a kávéimat, és felőlem mehetünk. Hol is van itt a rendőrség? Jelentenem kell a holttestet. Maga ott. Én? Akar tanulni valami érdekeset? A kollégám nem akar tanulni semmi érdekeset, köszöni szépen. Na maga meg kicsoda? Sétáltok önnel egy darabig? Pár dolgot szeretnék kérdezni. Van más választásom? Attól tartok, hogy nincs más. Milyen holttestet talált? Szóval arra gyanakszik, hogy nem egy hétköznapi vadállat tépte szét, de ember sem okozhatta a sérüléseket semmilyen fegyverrel. Mégis kifejezne le valakit egy barlangban, aztán hagyná ott a holttestet, hogy megtalálják. Nem tudja elképzelni, milyen sokat segített. Jövök egyel önnek. Tudja mit? Akkor élek is az alkalommal. Vasson már be! Mi a jó ég történik ebben a nyomorult városban? Akkor jobb lenne, hogy olyan helyre mennénk, ahol senki sem hal. Szereti az elhagyatott és lepukkant házakat? Azután a sztori után, hogy egy viharos éjszaka bementem egyedül egy barlangba és megtaláltam egy hullát. Úgy nézek ki, mint aki megijedt tőlük. Hisz Istenben? Nos, inkább agnosztikus vagyok. Szóval, ha azt mondom magának, hogy vannak felsőbb erők, és ha mondjuk nem tetszik nekik valami, mert viszket nekik vagy ilyesmi, szóval akkor elpusztíthatják a világunkat egy pillanat alatt. Azt elhiszi. Kifejteni? Nos, a nevem Dexter Drake, de hívja nyugodtan csak Dexnek. Ezt kutatom már évek óta, mert hát valahogy belecsöppentem a fekete mágiát használók közé, és a kettő együtt kéz a kézben jár. Fekete mágia. Igen, de nem ez a lényeg. Szóval az egyik lény, aki mindenható, de értelem nélküli, és vak. Nincs alakja. Megfogalmazhatatlan, hogy milyen. Szóval ő ébredezik. Úgy hívják, hogy Azatot. Ő egy isten? Hát, igenis, meg nem is. Hatalmasabb mindünknél, de nem ő teremtett. Viszont ő az ős káosz. És ő hol van? A normális téridőn túl a mindenség középpontjában. Bár egyesek szerint a rákcsillagkép az otthona, habár ez fölöttébb abszurd, ha egy olyan valamiről beszélünk, mint ő, aki túltesz a világunkon. Jó, azt hozzátenném, hogy nem ez a legabszurdabb itt. És miért ébredezik? Szerintem azt még maga Azatot sem tudja. A lényeg, hogy nem hagyhatjuk, hogy felébredjen. Aludnia kell, mert ha felébred, pusztulás jön az egész világra. És nem tehetünk ellene semmit, mert egy pillanat alatt megszűnünk létezni. És azt hogy? Le kell pecsételni 5 kaput. Így a védelem jegyét írva a földre, rendre utasítva a káoszt. Mivel ellentéteken alapozza minden létezésének elveit. Kaput. Azok elvisznek az Azatothoz, vagy miért nyílnak? És ha nem sikerül lepecsételni, akkor vége mindennek? Pontosan. Az egész világ megszűnik létezni úgy, ahogy most ismered, nem csak a Föld. A kapuk pedig véletlenszerűen nyílnak éjszakánként a városban, mert ide összpontosul hatalmas mennyiségű kozmikus energia.
és azt, hogy hova visznek, nem lehet tudni. A végtelen sok párhuzamos dimenzió közül egybe. Most komolyan azt várja, hogy ezt az egész mesét elhiggyem, mert találtam egy furcsa hullát. Egyáltalán hogy néz ki egy kapu? Pont úgy. Biztos jó ötlet ez? Hát hogy ne lenne? Ha most nem teszünk semmit, később bánhatjuk. Ahhoz képest, hogy apáca elég belevaló. Jaj, hát köszönöm. De főleg Istennek. Ő ad erőt minden cselekedetemhez. Sosem kérdőjelezte meg a létezését. Tudja, én egy nagyon vallásos közösségből származom, és Isten arra teremtett engem, hogy apáca legyek. Ez nem válasz a kérdésemre. És tudod mit, hagyjuk a formalitásokat. Valami azt sugja, hogy sok ideig fogjuk élvezni egymás társaságát. Igazad van, és igen, bocsánat. Szóval nem kérdőjelezhetem meg. A pap, vagy atya, vagy hogy hívjátok, nem hiányol? Megszöktem a templomból. Megszöktél? Nem járhattok ki, hogy mi? Nem egészen, de meg van szabva. Miért szöktél meg? Sok minden összegyűlt, az atya megőrült szinte. Dühkitörései és pánikrohamai voltak, és az ima semmit sem segített. Esetleg egy pár szemnyugtató senkinek nem fordult meg a fejében? De vicces vagy. Igen, pszichológus létemre poénból mondtam. Megjöttünk, de nincs itt senki. Furcsa. Lehet be kéne mennünk a házba, bár elég lepukkant és ijesztő. Lehet nem jó ötlet. Jaj, mondjuk nálam van pisztoly, ha baj lenne. Pisztoly? Az meg micsoda? Mária, vigyázz! Csodák! Mi ez az egész, és mit akarnak tőlem? A barátja nagyon nagy bajban van. Arra magamtól is rájöttem. A nevem Bob Jenkins, és nekem is ugyanolyan úgy ez az egész, mint önnek. Kedves Caroline Fern. Kedves Caroline, de biztosíthatom, hogy az újonnan szerzett barátom, Dex, ura a helyzetnek. Ugye? Ez nagyon rossz, ez katasztrófa. A barátja esetleg szolgált a hadseregben? Ért a fekete mágiához, netán különleges ügynök? Ha nem, akkor halott ügy. Mármint halott hölgy. Hölgy, nem ügy. Szóval... Ha-ho! Carol! Itt vagy? Hol vagyok? Ugye ez csak valami pszichológia izé. Carol! Vagy meghaltam? Nem, az nem lehet. A mennyország nem ilyen. Biztos nem. Hol vannak az angyalok? A pokolra jutottam? Carol!